lekezelés. Azóta nem kutyaszar, amit idehozott. Nem, az a nagy fekete, ez nem az a Lizának a rágókája. Most egyetlen egy szar van itt. Majd elsöpöm, mert ez nem tudom, szerintem amikor megjöttem, akkor még nem volt. Ez biztos, hogy volt. Ez úgyse bántjuk egymásról, úgyhogy. A szájába is. Mutogass neki, hogy neked van játékod, mutogass neki. Nem bánod?